megtanultam iOS alkalmazásokat fejleszteni, tehát Amazonon 2 multinacionális vállalat, egy svájci és egy német árult kreatív hobbi készleteket, és egy ponton azt mondtam, hogy nekem erre nincs időm, viszont szeretem csinálni, úgyhogy kitaláltam, hogy rendben legyen tanácsadás. Akkor rögtön meghallgathatjátok, hogy mi a bevételnövelés 4 módja. Ez itt a Hello Seller. Online üzletfejlesztés webshop tulajdonosoknak. Bővítsd ismereteid és növekedj a Hello Seller tudásbázisával. Sziasztok! Üdvözöllek benneteket a Hello Sellernél. Ez az első podcast, és ez bizony a bemutatkozásról szól. Puskás Éva vagyok, úgy gondolom, hogy ha jövőben bármit meghallgattok tőlem, akkor kíváncsiak lesztek arra, hogy mégis ki vagyok én. Beszámolnék nektek egy kicsit az életemről, de próbálom nagyon röviden, hiszen nem biztos, hogy minden annyira fontos számotokra. Ami a szakmaiságot illeti, nekem van egy üzleti kommunikátor diplomám, alapvetően ennek online ügynökségnél kezdtem el annak idején dolgozni, még a főiskola alatt. Account managerként építőipari cégeknek a CT kampányait menedzseltem, majd ennél a cégnél tanultam meg a fejlesztés csinyát-binyát, hiszen néhány partneremnek kellett weboldalakat fejleszteni, és végül én voltam már a végén a fejlesztési részlegvezető. Egy csapat programozó, designer, grafikus, sitebuilder dolgozott a kezem alatt, sikerült profitábilissá tenni a ügynökségnek ezen vonalát, illetve piaci részesedést nyerni, úgymond a többi ügynökséggel szemben. Ezután volt egy saját ügynökségünk, több fejlesztő, freelancer fejlesztővel, illetve a férjemmel, aki akkor még nem volt a férjem. Projektmenedzserként vettem ebben részt, illetve keresőoptimalizási szakemberként. Akkor még ebben nagyon otthon voltam, ma már ez egyáltalán nem igaz. Viszont megtanultam iOS alkalmazásokat fejleszteni, és mi készítettünk egy saját alkalmazást, a Purp alkalmazást, ami arra volt hivatott, hogy te mindig időben elérd a céljaidat, és ezért egy okos kis alkalmazás volt, ami összerakta a te to-do listádat, az szerint, hogy mi a legoptimálisabb, melyik nap mind dolgoz, most éppen mind dolgoz, ahhoz, hogy tényleg időben az összes célodat elérd. Ez tovább lett fejlesztve olyan szintre, hogy machine learning és neural language alapok bekerültek. Volt egy Brain nevezetű kis chat, amiben igazából már a szokásaidat is figyelembe vettük, hogy mi az, amit nem szeretsz megcsinálni, mi az, amit szeretsz. Egy korai AI típusú alkalmazás volt, angyalbefektetők is jöttek volna Angliából, csak hogy nem volt meg mögötte rendesen az üzleti modell, hiszen hiába az App Store is kirakta az amerikai sztorba, 2 hét alatt 65 000-en letöltötték, a freemium alkalmazások és ez az 1 évre $5 előfizetsz alkalmazások voltak akkoriban. Ez hosszú távon a nagy cégeknek megérte, hiszen ők később tudtak egyrészt felhasználói adatot eladni, másrészt ugye erre építeni. Nekünk viszont fel kellett volna még építenünk egy fejlesztői csapatot, aki napi szinten az összes iOS verziót, device verziót, programnyelv verziót, mindent frissít folyamatosan. Ez nem fért bele, és az angyalbefektetők is csak ennek fényébe szerettek volna befektetni, úgyhogy ezt így le is zártuk, ezt a projektet, és ekkor kaptam én egy blogposztot, ami arról szólt, hogy Amerikában hogyan értékesítenek Amazonon az emberek, és milyen stratégiát alkalmaznak, ez nekem nagyon megtetszett. Utána jártam, és Amazonon Németországban, mivel 10 évet Németországban éltünk, én ott kezdtem el egyéni vállalkozóként elkereskedelemmel foglalkozni, tehát Amazonon 2 multinacionális vállalat, egy svájci és egy német árult kreatív hobbi készleteket, 1000 darabot adtak el belőle havonta, én bejöttem harmadiknak, tudtam, hogy el tudok adni 300-at, föléjük pozícionáltam magam, annak megfelelően kerestem kínai gyártót, hogy minden, amit számomra minimum követelmény le legyen gyártva. Ezt el szoktam a tanácsadásokon mondani, hiszen a piackutatás része, a piacra vezetés része nagyon fontos, és így sikerült elérnem, hogy fél év alatt igazából bestseller termék lett. Minden karácsonykor out of stock volt, több mint 6000-et eladtam belőle, volt egy testvérterméke is. Mindeközben felépítettem Németországba Instagramon egy német anyukákból álló közösséget, több mint 8000 főt, velük folyamatos kapcsolattartás, nyereményjátékok, stb. Ma már nem bírom ezt a
social médiában posztolgatást és jelenlétet, tehát ezt nem... Tehát mindenbe ki lehet égni szerintem, 7 év alatt nekem ezt itt így sikerült elérni. A lényeg, nagyon jól működött, amíg az egyik anyuka azt nem mondta, hogy ő most már csak környezetbarát termékeket hajlandó bemutatni. Én pedig ugye még ilyen pompom, zseníliadró, tehát ilyen plastik alapú termékekkel dolgoztam, holott van egy alkalmazott környezetkutatói diplomám, tehát nekem se volt életcélom, hogy csak ilyen termékek legyenek. Úgyhogy visszaforgattam a nyereségeimet, vettem egy CNC marógépet, importáltam Portugáliából parafalapokat, olasz-német újrahasznosított papírt, és megpróbáltam egy teljesen új gondolatmenet, vagy gondolat egy vonalon egy környezetbarát kreatív hobbi készletet létrehozni. Közben már lett 8 új konkurens az Amazonon, közben bejött a Covid, közben nekem kellett ugye a céltanúsítványt elkészíteni, a laborbevizsgálást, tehát mindent, ami ehhez szükséges, hogy elkezdhess egyáltalán árulni. Ezek ugye akadoztak, ott voltunk termék nélkül, mert a régit meg már nem rendeltem be Kínából. Na akkor mi legyen? Kezdjünk el poháralátéteket árulni, ez a legegyszerűbb egy parafa alapanyagból, és ezt viszont felraktuk egyszerre, hiszen magunk tehát handmade terméknek minősült, CNC géppel Martuk volt alkalmazottam, aki csiszolta, heatpresselte, Henny, imádom mai napig, és csomagolást is együtt csináltuk, és ezek mentek fel, ezek a termékek egyszerre, ott bestseller termékek lettek, tehát ott is eladtam 4500-at szettenként, mert ugye 6 darab volt egyben, illetve lett utána edényalátét is, és nem is győztük a következő évben, és át is váltottam szintén újra kínai gyártásra, és akkor 20-40 ezer alátétet nyomtattam és küldtek rendszeresen Kínából. Viszont annak is megvannak ugye a hátrányai, illetve ez egy nagyon kisértékű termék, azért ebből több mint 300-at el kellett adni havonta ahhoz, hogy én azt az összeget, amit szerettem volna, ki tudjam venni. És azért nem olcsó a Németországban se a könyvelés, se az alkalmazott semmi, szóval mindenképpen szerettem volna váltani. Először elkezdtem print on demand vonalon, csak is kizárólag kiegészítő termékeket készíteni, aranyos mintákkal ugyanebben a témában, környezetbarát alapanyagból készült konyharuhákat, illetve bögréket, tehát más ilyen termékeket, amik ehhez a poháralátéthez illenek, és akkor ezt így párba ugye nem egyet vesz, hanem akkor már vesz hozzá ezt is, azt is, ugye mindent betesz a shopba, ez így működött is szépen. Ezeket kezdtem el értékesíteni, és utána szerettem volna áttérni a ruházatra. Ott azért sikerült kifogni azt, hogy Németországban, mert ugye Avocado Store D-n, Otto D-n, tehát én rengeteg német B2C platformon is árultam, illetve B2B vonalon már USA-ba, Ázsiába sikerült értékesítenem ezeket a vagy parafa alátéteket is, és ott azért a ruházatnál megtapasztaltam újrahasznosított poliészter bikini ruháknál, hogy a nők hogyan vásárolnak, ez a több szint, több méretet, és csak egyet tartok, meg mindent visszaküldök, holott bikinit, mint higiéniai terméket ugye nem tudom újraértékesíteni, tehát voltak itt ilyen jellegű problémák, illetve a print on demand cégek sem veszik vissza, tehát vagy nem térítik feltétlen vissza ezeket az összegeket, csak a szállítási díjat. Úgyhogy volt még egy olyan tervem, hogy bútoriparra váltok, egyeztettem is kínai gyártókkal, akik ilyen luxus termékeket gyártanak, viszont miután már hazatértünk, én adtam tanácsot bútoros cégnek, illetve átnéztem azért nem az IKEA-t, hanem a többi nagy céget, mint a Beliáni és társai, illetve hallgattam olyat, aki ezzel foglalkozik itthon is, és podcasteken részt vett. Nem olyan egyszerű azért ám erre a piacra betörni, és itt már nem az Amazon Etsy, tehát nem a marketplace irányultságú stratégiám lett volna, és végül is úgy döntöttem, hogy ebben nem fogok belevágni. Van még egy tervem, egy B2B környezetbarát store, úgyhogy ez még azért ott van talomba, majd még meglátom, hogy mi lesz belőle. Úgy jutottam el itt a Hello Seller létrejöttéhez, hogy hazajöttünk, bekerültem a magyar webshopos Facebook csoportokba, kommentelgettem, segítgettem, ebből nagyon hosszú csetelések alakultak ki, és egy ponton azt mondtam, hogy nekem erre nincs időm, viszont szeretem csinálni, úgyhogy kitaláltam, hogy rendben legyen tanácsadás, és akkor tavasszal kezdtem el igazából tanácsot adni, és jöttek be szépen sorba fejlesztési kérések is, és ma ott tartunk, hogy keresek éppen embert, aki fog nekem segíteni, hiszen a napi feladatokban, hiszen már annyi projekt van, hogy ezt nem győzöm, és hónapokra előre foglaltok be, amit egyébként köszönök szépen, a bizalmat is. Viszont mindeközben egy olyan partner hálózatot építettem ki, egy kis csapatot, Hello Seller
tudásbázishoz, akikhez tudlak titeket tovább küldeni, hogyha marketing, ha könyvelés, ha jog, ha üzleti elemzés kell, hogyha SEO-ról van szó, tehát ha felmentek a helloseller.hu-ra, az ismerj meg alatt nem csak engem fogtok megtalálni, hanem ezeket az embereket is, már van egy tucat ilyen nagyon jó fejemberke, akikkel tényleg jól tudunk együtt dolgozni, és úgy gondolom, hogy meg tudom azt teremteni, hogy nem egy online ügynökséget hozok létre, hogy költsd le nálam az összes pénzed, és akkor én megmondom, hogy mit csinálj, hanem egy olyan platformot akarok létrehozni, ahol te megkapod azt a támogatást és segítséget, amivel növekedni tudsz, amivel te ki tudsz kerülni a nemzetközi piacra, nem csak Amazonra vagy Etsy-n, bármilyen marketplace-re keressünk, készítünk neked kutatásokat, piackutatást, és megnézzük, hogy hova érdemes mivel, illetve többnyelvűsítés, tehát minden, ami tényleg a webshopos életben növekedést eredményezhet, ahhoz én szeretnélek téged hozzásegíteni, és ehhez születnek a podcastek, ehhez születnek az ingyenes letölthető anyagok, ehhez születnek a kurzusok. Mindenki tudom, hogy hónapok óta várjátok a Shopify Etsy kurzust, és már 2 éve körülbelül van, aki az Amazon kurzust kéri rajtam számon. Ilyen sorrendben jönnek, szeretném jelezni, először a Shopify videók töltődnek fel, készen vannak, utána az Etsy, utána pedig az Amazon, és tudtok foglalni az oldalon időpontot. Eddig a Calendly-be kellett, hogy foglaljatok tanácsadásra, most már a Hello Seller oldalon fogtok tudni, és ki is tudjátok választani a témát, hogy ez a 4 hetes coaching, Amazon Etsy coaching keretében, vagy a egyszeri tanácsadás, vagy a profitábilis marketing, vagy profitábilis működés kapcsán, vagy egy egyszerű egyeztetést szeretnétek ugye webshop ügyében, akár meglévő ügyfelek ti is alkalmazhatjátok, hogy az ingyenes egyeztetést befoglaljátok, hiszen ott az én naptáramat fogjátok látni, hogy hol van még szabad hely. Igyekszem, meg ugye van automatizmus is beépítve, hogy minden mindig a napra kész legyen, és ne legyenek ütközések, úgyhogy remélem jól fog tudni működni. Viszont a podcastekről, elvégre most podcastelünk, még annyit mondani kell, hogy nagyon jó kis témák lesznek, tehát a tematika az úgy néz ki, hogy lesz üzlet, menedzsment, marketing, vannak nagyon jó könyveim, amiket szeretnék ajánlani, nem mindegyik érhető el magyarul, viszont mindenképp beszeretném őket mutatni, és természetesen a partnereimmel szeretnék majd jogról, SEO-ról, mindenről, amiben ők specifikusan jelen tudnak lenni. Már van is ilyen megbeszélésünk, ilyen tartalomcseréről is, tehát a Hello Selleren is nem csak olyan blogposztok lesznek, amiket én írok, hanem amit a partnereim is, úgyhogy érdemes lesz emiatt is feljönni. Illetve most meg is tudom nektek mutatni, vagy mondani, hogy most milyen témák lesznek, úgyhogy ha folytatjátok a podcast hallgatását, akkor rögtön meghallgathatjátok, hogy mi a bevételnövelés 4 módja, ami egy nagyon egyszerű dolog, viszont ezt elfelejtjük, pedig akár ma is, vagy holnap is, vagy a héten folyamatosan mindig tudnánk a bevételünket növelni. Ugye ez nem csak, tehát ez a podcast azért nem csak webshopoknak szól, ezért ez minden egyes üzletre igaz, viszont a második témám az a hirdetés lesz, és itt egy retargeting Facebook kampányt fogok hozni nektek, ennek a felépítését, hogyan lehet olcsóbban, minőségibb felhasználókat szerezni. Nem ez a itt van, vedd meg, még nem is hallottál rólam, tehát egy kicsit más szemlélettel. A harmadik podcastünk lesz egy motivációs podcast, azt szeretném leszögezni, hogy nálam a motiváció is a realitás talaján zajlik, tudjátok, hogy ilyen kocka vagyok, táblázatokban gondolkodok, analitikus szemmel, alternatívákban, úgyhogy itt is inkább ilyesmi dolgokat fogok előhozni, nem ez a lelkisegélyszolgálat. Aztán fog következni egy marketing témájú podcast, ami a Customer Lifetime Value-ról fog szólni, illetve az előfizetéses rendszereknek a fontosságáról, tehát hogy miért is jó ez az előfizetéses rendszer, mi a kulcs tényező, ami miatt át kell erre állni, és amiért szerintem nem szabad kihagyni. Azután lesz egy téma, az 5. témánk az egy profitábilis marketing lesz, amihez van egy letölthető táblázat videoguide-dal fenn a Hello Selleren, ezt meg lehet vásárolni. Tanácsadás keretében nyújtottam ezt eddig ugyanúgy külön felszámolva a díjakat rá, most már ott van elérhető, csináltam egy teljesen univerzális templétet, és akkor ezt le tudjátok bármikor tölteni magatok számára. És a 6., amit most még látok előre podcast, az egy olyan checklist lesz, ami ingyenesen letölthető a Hello Seller oldalán,
és arról szól, hogy mi az a 10 szempont, ami alapján el tudod dönteni, hogy egy üzleti ötlet, vagy maga a vállalkozásod, az sikeres lehet-e, vagy sem. Tehát mik azok a piaci és egyéb tényezők, amiket figyelembe kell venni, és akkor meg fogod tudni mondani a checklistnek a végén, hogy ezzel az ötlettel, vagy ezzel a vállalkozással igazából ki tudod fizetni a csekkjeidet, de igazából nem tudsz tovább lépni, nem tudsz tovább növekedni, vagy pedig egy nagyon jó ötlet, és van benne potenciál. Ebbe a kategóriába esett a Hello Seller is, ezért is örülök neki, hogy ami a szívem csücske, azt üzletileg is fel tudom esetleg jól építeni, ugye? Ezek lesznek az első témák, és itt a podcastben egyébként, mert a checklistet le tudjátok tölteni, de a podcastben lesz majd szépen elmondva, hogy milyen példákban hogyan kell ezt végig gondolni, ezeket a pontokat. A checklist az egy PDF, az pedig talán csak egy segítség, amit le tudtok hozzá tölteni, úgyhogy érdemes lesz meghallgatni, iratkozzatok fel. A YouTube-ra is ki fognak kerülni a podcastek Facebookon, Facebook csoportba, gyertek a Hello Seller csoportba, és én remélem, hogy a podcastekhez fogtok kommentálni tapasztalatokat, véleményeket, kinél mi vált be, hogy működött, csináltatok-e már ilyen kampányt, vagy nem. Mivel tényleg egy tudásbázisról beszélünk, akkor, hogyha megosztjuk az eddigi tapasztalatokat, azzal segíthetünk egymásnak is a növekedésben. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, várlak benneteket, legyen szép napotok, sziasztok!